We're live. Well, we ordered some cold weather for you. Hideg időt rendeltünk, We ordered just a little too much, de kicsit túl sokat belőle. so we'll look at getting a refund tomorrow. Holnap visszakérjük a pénzünket, Right. But we get to enjoy huddling together tonight. de addig fogjuk élvezni egy kicsit az egymás közelségét, hogy melegítsük egymást. Yes. You cut out. It might be there. So that it doesn't. There we go. All right. Sorry, I don't often fix other people anymore. Oh, hang on. Yes, I do. All right. All right. Nem szeretek másokat igazgatni, de néha szükség. So, my name is Mark Sandoval, Mark Sandoval a nevem. and it is a pleasure to be here with you. Örvendek, hogy itt lehetek veletek. And I hope you don't mind me speaking with a jacket on. Remélem nem bánjátok, hogy Jackie-ben beszélek. Otherwise, I'll be doing jumping jacks up here, and Különben kellene valamit tegyek, hogy melegedjek. But this evening, we're going to be looking at stories of hope, Ma este a remény történeteivel foglalkozunk. and we'll be talking a little bit about my story. Elmondok valamennyit a saját történetemből, But we're going to begin talking about Michelle. de hadd kezdjük Michellel. Now, none of these are the real names, Nem az igazi neve, but they're real cases that I have, that I know and that I have dealt with. de az eset valós, nekem kellett foglalkoznom vele. So, I had, a number of years ago, I was working at a lifestyle center, Néhány évvel ezelőtt, amikor egy egészségügyi központnál, egy szanatóriumnál dolgoztam, and if you don't know, that's where you can go and try to get off your medications. ez egy olyan szanatórium, ahol az embereket megpróbáljuk a gyógyszerekről, a kémiai, szintetikus gyógyszerekről leszoktatni. Yeah, you treat health conditions with natural remedies and lifestyle changes. Az egészségügyi problémákat életmódbeli változtatással és természetes gyógymódokkal kezeljük. And Michelle, she had ovarian cancer, Michelnek petefészek rákja volt, and she had 11 tumors in her abdomen. 11 daganata volt a hasüregében. And her, she had tried chemotherapy, Megpróbálta a kimoterápiát, and after the first round of chemotherapy, the tumors were bigger and more in number. Első alkalommal ez nem járt sikerrel, a daganatai nagyobbak lettek és szaporodtak számban is. And after her second round of chemotherapy, they were bigger and more in number. Aztán megpróbálkoztak még egyszer a kimoterápiával, de azután is csak nagyobbak és többek lettek a daganatai. So clearly the chemo was not working. Úgyhogy látszott, hogy a kimoterápia nem működik számára. So the physicians talked with her about the possibility of enrolling in a clinical trial. Az orvosok beszéltek vele arról, hogy megpróbáljanak egy kísérleti kezelést, To try a combination of new chemotherapeutic agents to see if they would work with her cancer. próbáljanak meg egy új gyógyszer keveréket, ami ha segít rajta. Right. She had been an athlete and then a coach, Atléta volt és sportedző, right? And so she was very, she was very fit. tehát nagyon jó kondícióban volt, mielőtt lebetegedett, But after 2 rounds of chemotherapy, she was finding it hard even to walk. de a 2 kimoterápia sorozat után alig bírt járni. And so she decided she didn't want any more of that. Úgy döntött, hogy nem akar megpróbálkozni egy harmadikkal. And she started looking for alternatives. Kezdte keresni az alternatív megoldásokat. And she found the lifestyle center that I was at online. Az interneten megtalálta a szanatóriumunkat, And she decided that she would come for treatment. és úgy döntött, hogy oda jön kezelésre. So she arrived, and I was her physician. Megérkezett, én voltam a kezelőorvosa. And again, I got her medical history.
Kikérdeztem az egészségügyi problémáiról, We always did blood work at the beginning of the session. a kezelések előtt mindig vért veszünk és analíziseket végzünk. Sessions would last 2.5 weeks. 2,5 hétig tart egy ilyen kezelés nálunk. And about 2 weeks in, we would get another set of blood work 2 hét után újból vért veszünk, so that we could compare what things were like at the beginning towards the end with the end. hogy az eredményeket össze tudjuk hasonlítani a kezdetit a végeredménnyel. And her cancer markers were elevated at the first blood work. Amikor megérkezett hozzánk, a rák markerei, a tumor markerek magasak voltak, Right? And of course, she was not looking good nem is nézett jól ki, or feeling good. nem is érezte jól magát. And so, we did what we did. Megtettük, amit szoktunk, Right? I started her on a whole food plant-based diet. megváltoztattuk az étrendjét, vegán táplálékot kapott. In fact, I think we started with 3 days of fasting. Ha jól emlékszem, 3 napos böjttel kezdtük egy tisztító kurával, Right? And then we put her on a plant-based diet. és azután kezdett vegán táplálékot kapni. Right? Any center around the world that I know of that's reversing disease, any. Úgy tudom, hogy mindenhol, ahol természetes gyógymódokkal próbálnak rák ellen küzdeni, Right? They are cutting animal products out of the diet. kiküszöbölik az állati termékeket az étrendből. Right? And assisting with helping to recover from disease. Ezzel segítik a betegséget megoldani. And we had her exercising. Szükség volt egy testmozgás programra is, Right? It's called walking. de ő csak járni volt képes, Right? So she would walk periodically. ezért rendszeresen sétált, Right? And we had her outdoors in fresh air and sunshine. próbált minél többet tartózkodni a napon, a friss levegőn, And we were giving her some herbs that are known to help with cancer. olyan növényi keverékeket kapott, amikről tudtuk, hogy segít a rák esetén, And doing hydrotherapy. és hidroterápiát végeztünk. And the main hydrotherapy that we were doing with her is fever therapy. A legfontosabb ezek közül a testhőmérséklet megemelése volt forró vízzel. So putting her in a big hot tub Egy nagy kád meleg vízbe tettük, and getting her temperature up 39-40 degrees. és a testhőmérsékletét ellenőrizve emeltük 39-40 fokra. Right, keep it there for about a half an hour or so, then cool her back down. Fél óráig tartottuk 40 fokon, és akkor fokozatosan visszahűtöttük. Right, and so this is what we would often do for individuals with cancer. Ezt gyakran tesszük a rákbetegekkel, But by this time, I was also learning that not only the lifestyle impacts one's health, de ekkor már tudtam, hogy nem csak az életstílus az, ami valakinek az egészségét meghatározza, but the individual's thought life impacts their health. hanem az illetőnek a gondolatai is befolyásolják az egészségi állapotát. And often the thought life is associated with the relationships. Gyakran a gondolkodás, vagy a hibás gondolkodás oka a kapcsolatainak a hibája. So I asked her about her relationships. Tehát kikérdeztem a kapcsolatairól, She never knew her father. nem ismerte az édesapját, She had never seen him once. soha nem látta életében. He was alive, but he moved to another country before she was born, and she never saw him. Tudta róla, hogy él, de mielőtt Michelle megszületett, édesapja más országba költözött, és soha nem találkoztak. Her mother was a wild child. Az édesanyja egy mulati személy volt, Right. So drugs and alcohol and partying and men. az életének része volt a kábítószer, az alkohol, a férfiakat gyakran váltogatta, Right. And having a little child was not helpful to her lifestyle. és egy ilyen életstílus mellett egy kisgyereket nehéz volt nevelni, nem kívánatos személy volt számára. Right. So when Michelle was 8, her mother decided it was better for her not to be around, and she gave her to the grandparents.
Mikor Michel elérte a 8. életévét, az édesanyja úgy döntött, hogy jobb lesz, hogyha odaadja a szüleinek, mert igen, zavarja őt az életstílusában. Which in a way was a blessing because the grandparents were stable when the mother was not. Ez Michel számára jó volt, mert a nagyszülei stabil családban éltek, And so she started growing up with the grandparents, úgyhogy a nagyszüleivel nőtt fel. and she called the grandparents mommy and daddy. Őket hívta édesapám, édesanyámnak, But her biological mother would come back into the picture every once in a while, de a biológiai anyja időnként visszajött a képbe, and she was now the mother was now jealous of the relationship that Michelle had with her grandparents. és az édesanyja féltékeny volt arra a kapcsolatra, ami Michelnek a nagyszüleivel kialakult, And she would try to disrupt those relationships and step in between. And megpróbálta félbeszakítani ezt a kapcsolatot, közéjük került, And Michelle was not happy with that. és Michel ezt nem szerette. And this kind of continued through Michelle's life. És sajnos ez folytatódott az élete során. And of course, she eventually married and had children, and life continued on. Mikor felnőtt, akkor férjhez ment, gyerekei lettek, és az élet ment tovább, And then she found out she had cancer. és aztán rájött, hogy rákos, And then she was sitting with me. és így került hozzám. So I knew that, I asked her, which relationship did she have the most problem with? Megkérdeztem, hogy melyik kapcsolatát tartja a legproblémásabbnak, And it was her mother. és az édesanyjával voltak gond. Right? She had a lot of resentment towards her mother for how her mother had treated her through the years. Haragudt az édesanyjára azért, ahogy bánt vele az évek során, mondhatnám, hogy gyűlölte, And I knew that that resentment was not going to help her condition. Tudtam, hogy ez a gyűlölet nem segíti őt a ráktól megszabadulni. So in addition to the herbs and the lifestyle and the hydrotherapy, Tehát a természetgyógyász módszerek és a növényi készítmények mellett we also worked on the mind. foglalkoztam a gondolkodásával. And I told her that there is a law by which everything functions. Elmondtam neki, hogy létezik egy törvény, ami mindent irányít. And when you look out at nature Amikor szétnézünk a természetben, and you see the tree, látjuk a fákat, well, the tree doesn't live on its own. a fa nem magától nő, There are resources that it needs in order to live. hanem erőforrásokra van szüksége ahhoz, hogy éljen. So it takes from the soil, A talajból veszi it nagy részét, takes from the air, a levegőből is vesz, it takes from the sun, a napfényt a naptól kapja, and it uses what it takes, és felhasználja azokat, amiket magához vesz, but then it gives things. és kibocsát bizonyos dolgokat. Right? It takes what it has taken, and now it kind of transforms it and gives something in a different form. Felveszi az oxigént és felveszi a széndioxidot és oxigént bocsát ki, And indeed, everything in nature takes and gives. így tesznek a növények, de minden a természetben vesz és ad. Even inanimate objects take and give. Még a nem élő lények is vesznek energiát, energiaforrásokat, és továbbadnak belőle. Right? So you have a rock out in the sun. Hogyha egy kő van kint a napon, Well, it's going to take of the heat. az magába veszi a nap hőjét, And when nighttime comes, it's going to give the heat. és éjszaka kibocsátja azt a hőt. Right? Everything in nature takes and gives. A természetben minden vesz és ad. And I told Michelle, you take and you give. Mondtam Michelnek, hogy te is veszel és adsz. Right? And unlike a tree, you have some other needs. De a fákkal ellentétben neked más szükségleteid is vannak. You need attention. Szükséged van figyelemre, You need belonging. hovatartozás érzésre, You need harmony. összhangra,
You need understanding. szükséged van megértésre, You need respect. tiszteletre, You need honor. becsületre, And if we put all of those together, you need love. és hogyha ezeket mind összerakjuk, akkor egy gyűjtő fogalomként szeretetnek nevezném. And not only do you take food and you give food. Nem csak táplálékot veszünk és tovább adjuk, Now, no, you don't want to eat what you give, persze nem akarunk azzal táplálkozni, amit tovább adunk, but something else wants to eat what you give. de valami más felhasználja azt, ami belőlünk, ami minket elhagy. I mean, there's no apple tree that ever wants to eat an apple, Egy almafa sem akar almát enni. right? Apple trees are not made to eat apples. Az almafák nem úgy voltak létrehozva, teremtve, hogy almát egyenek. But you do eat apples. Az almát mi esszük meg, And we usually enjoy eating apples. és élvezzük az almát. But what you get rid of, well, you don't want to eat. De amit megeszünk, az átalakul, és azt nem akarjuk. But something else wants to eat what you get rid of. De valaminek szüksége van a mi bomlás termékeinkre, And it takes that, and then it gives something else, és felhasználja azt, és abból valami jót hoz létre. and so on. And throughout nature, everything is taking and giving and taking and giving. És ez így van a természetben, minden vesz és ad, és amit kiadott, azt valami felhasználja, és az is ad valamit, és egy ilyen lánc alakul ki. So the only way that you can function well Az egyetlen módja annak, hogy jól működjünk, is if you take and you give, hogyha veszünk és adunk. right? And from what you're telling me, És battery change. működik? Igen. Jó. And from what you're telling me, Tehát elmondhatjuk, you can't give love to your mother. Értem. Tehát Michel azt mondta, hogy nem tud szeretetet adni az édesanyjának. Right? Because you resent her Azért, mert gyűlöli őt. because of how she's treated you. Azért, ahogyan bánt vele. And if you cannot love your mother, De hogyha te nem tudod szeretni édesanyádat, then you are not free. akkor nem vagy szabad. And if you are not free, És ha nem vagy szabad, how can you expect to be well? akkor hogyan várod el azt, hogy jól érezd magad, hogy jól legyél? Right? If you want to be free, Ha szeretnél szabad lenni, and if you want to be well, és egészséges lenni, then you must be able to love your mother akkor képes kell legyél szeretni édesanyádat. and not hold that back. És ne tartsd vissza a szeretetet tőle. Of course, the question that she had is how, Természetesen a kérdés számára az, hogy hogyan teheti ezt meg. right? How do I love my mother? Hogyan szeretem édesanyámat? And so we talked about that. Beszéltünk erről, And what we talked about, she started to put into practice. és amiről beszéltünk, azt ő kezdte gyakorlatba ültetni. And don't worry, we will talk about it this week, Erről fogunk majd a héten beszélni. right? But she put in, she cooperated with the program from a physical standpoint Ő együttműködött, közreműködött a programmal fizikai szinten, and in coming to love her mother. de lelki szinten is, és kezdte szeretni az édesanyját. And in 2 weeks, her cancer tests were normal. 2 hét után a rák markerei normálisak lettek. And she was very happy about that. Nagyon boldoggá tette őt ez. Right? She was feeling better. Jobban érezte magát, She was exercising much more, többet mozgott, sportolt, and she was excited. és ez boldoggá tette őt. Right? 2 months later, she had a repeat scan of her abdomen, 2 hónap múlva elment újból egy CT scan-t csinálni. and half of the tumors were gone, A daganatainak fele el volt tűnve, and the remaining tumors were smaller than they had been before. és a megmaradt daganatok kisebbek voltak, mint azelőtt. So clearly, she was healing. Tehát látszott, hogy a gyógyulási folyamat elindult.
So 2 months after that, 2 hónappal később, now 4 months after she was with us, tehát 4 hónappal a nálunk töltött idő, kezelés után, she called and she was crying felhívott, sírt, because her cancer tests were back up. mert a rák markerei újból magasak voltak. So I said, what's going on? És azt kérdeztem, mi történt? Are you still eating the diet? Még mindig a diétádat folytatod? Yes. Igen. You still exercising? Sportolsz még mindig? Yes. Igen. You still taking the herbs? Szeded azokat a táplálékkiegészítőket, amit nálunk kaptál? Yes. Igen. Still doing the hydrotherapy? A hidroterápiát is végzed? Yes. Igen. Right? Still doing the lifestyle? Az életmódodban változott valami? Yes. Ugyanazt élem. Okay, so what's wrong? Akkor mi a baj? Yeah. So tell me, what's wrong? Mit gondolunk, mi volt a baj? Yeah, mom came home. Hazajött az édesanyja. And when mom came home, mom was what mom has always been. Amikor az édesanyja hazajött, ő ugyanaz volt, ami addig is. And mom is jealous and chaotic and problematic. Féltékeny, kiszámíthatatlan, problémákat okozott, And Michelle was right back into the resentment, és Michelle újból elkezdte gyűlölni őt. right? And she couldn't love her mother. Nem tudta szeretni az édesanyját. So we talked about everything again, Újból beszélgettünk azokról a dolgokról, reminded her about what we had talked about before, emlékeztettem arra, hogy miről beszéltünk, right? And she started back on the pathway. és kezdett újból javulni. And the next call, her cancer markers were back to the normal. Mikor legközelebb felhívott, a tumormarkerei újból normális szinten voltak. Right? And she lived a relatively normal life for quite a few years. Éveken keresztül egész jó, normális életet élt. Right? And so we might ask the question, well, was it all in her head? Feltesszük a kérdést, vajon ez mind csak az ő elméjében, az agyában történt? And the answer is no. És a válasz az, hogy nem. She had very real cancer going on in the body. Neki valódi rákos daganatai voltak a testében, There were very real cancer markers, cancer chemicals being released into the bloodstream. és ezek a daganatok különböző toxinokat bocsátottak ki, amit a vérében ki lehetett mutatni. Right? Very real disease. Tehát valódi betegsége volt. But you could see in her case that the problem had its existence or its beginning in her mind. De lehetett látni azt, hogy a problémáinak, a betegségének a kezdete a gondolkodásában volt. And when she dealt with that issue of her mind, És amikor ezt a problémát megoldotta a gondolkodásában, then the difficulty in the body went akkor away. a testében jelentkezett tünetek eltűntek. Right? And we might ask ourselves the question, well, for how many people is that the case? És feltehetjük a kérdést magunknak, vajon hány ember életében történik ugyanez? Well, there's an old quote, Van egy régi idézet, and that quote says that sickness of the mind prevails everywhere, ami azt mondja, hogy az elme betegségei uralkodnak mindenfelé. right? 9/10 of the diseases from which men suffer have their foundation here. A betegségek 9/10-ének ebben a gyökere. And in my practice, I found it to be the case. Ezt így találtam én is a gyakorlatom során. That you can bet that about 90% of people's diseases begin up here. Az emberek betegségeinek 90%-a a gondolkodásuknál kezdődik. Now, this is Daniel, Ez Dániel, although it's not his picture, nem az ő képe, and Daniel's not really his name, és nem is az igazi neve, but he's a friend of mine. de ő barátom. His wife was a guest at or a patient at our lifestyle center, A felesége volt néhányszor a szanatóriumunknál, and he came one day, I think, or 2 days, while he was visiting his wife while she was having a session. ha jól emlékszem, 2-szer kereste fel a feleségét, amíg ott tartózkodott nálunk, And I was giving a lecture, and he was interested in what I was lecturing about, so we talked afterwards.
éppen akkor előadást tartottam, és neki felkeltette az érdeklődését ez az előadás, és utána elbeszélgettünk. Right? And I recommended that he get my book, Ajánltam neki, hogy vegye meg a könyvemet, The Law of Life, az élet törvényét, and he did, meg is vette, and it sat on the shelf for 4 months. de 4 hónapig a polcon ült a könyv. And one day he decided, well, I've got this book, I should probably start reading it. Aztán egy napon úgy gondolta, hogy ha már itt van ez a könyv, jó lenne, hogy elolvassam. And as he started reading it, he was surprised because it wasn't like usual health books. És ahogy kezdte olvasni, meglepődött, mert nem olyan volt, mint az átlagos egészségről szóló könyvek. And he was very interested in what he read. Nagyon érdekelte az, amit olvasott, And eventually, he had started a book club with a group of people. és végül elkezdett egy könyvklubot egy néhány emberrel, And so he decided that the next thing he would do is use this book for the book club. és elhatározta, hogy ezt a könyvet fogja legközelebb használni, felajánlni a többi embernek. And I don't remember, it might have been the first time that he did the book club that COVID hit. Talán az első fordulóban, amikor ezt a könyvet tanulmányozták, akkor indult a Covid, And then the book club transferred to virtual through Zoom. és emiatt a könyvklub virtuálissá vált, és Zoomon keresztül találkoztak. And when he got done with the book club, he did the book club again. De ahogy a könyvet befejezték, újból azt kezdték tanulmányozni. And then he did it a third time. Majd egy harmadik alkalommal is. And the third time going through the book club, Mikor harmadszor tanulmányozták a könyvemet while he was going through one of the chapters, a könyvklubban, amint az egyik fejezetet olvasta, he realized that there were some unresolved issues in his heart rájött, hogy a szívében vannak megoldatlan problémák related to a coworker. egy volt munkatársával kapcsolatban, And he realized that here was a relationship where he could not love. és rájött, hogy ez egy olyan kapcsolat, amiben ő ezt a személyt nem tudja szeretni. And that he needed to be free to love. És fel kell szabaduljon, hogy szeretni tudja ezt a személyt. And so he went about doing what he needed to do. Elment és elvégezte azokat a dolgokat, amiket meg kellett tennie, And resolved the issue that he had with the coworker. megoldotta a problémát a munkatársával, And then something began to happen. és akkor valami elkezdett történni. Now, he never told me that he had any health challenges, Nekem nem említette, hogy egészségügyi problémái vannak, but he had an autoimmune disease of his colon. de neki egy autoimmun betegsége volt, vastagbél fekélyei voltak, And this autoimmune disease was attacking the colon and basically kind of eating up the colon from the far end to the close end. Az autoimmun betegség a vastagbelét érintette, és tette tönkre a bélfalat. And he had tried lifestyle, Próbált az életmódváltozással kezelni, he had tried natural remedies. aztán különböző természetes gyógymódokat, That wasn't working. de nem működtek. So he tried medication, Megpróbálta a klasszikus gyógyszereket, and then stronger medications. aztán erősebb gyógyszereket szedett, And his condition was somewhat under control, but with very heavy medication. valamennyire tudta ellenőrizni a betegségét, de nagyon kemény gyógyszerekkel. And after he resolved the issue with his coworker, De miután a problémát megoldotta a munkatársával, then he realized, well, his colon was doing well. rájött, hogy a vastagbele jól működik. So he thought, I wonder if I could stop the medication. Arra gondolt, hogy mi lenne, ha abba hagynám a gyógyszereket. So he started decreasing the medication, Kezdett csökkenteni az adagokat, and he was still okay. és még mindig jól érezte magát. And he stopped the medication, Aztán teljesen abba hagyta a and he was szedésüket, still okay. és még mindig jól érezte magát. And he's still okay. És még most is jól van, And he's excited about that. és nagyon örvend ennek. Now, guess what? Mit gondolunk? He continues to do, what do I call them? Book club. Yeah, book clubs. Még mindig használja a könyvemet a könyvklubban, But he's never chosen another book for the book clubs. de soha nem használ azóta más könyvet. Mindig
ezt dolgozza fel a He tagoknak. gets other people involved, and they're doing that book club. Új embereket von be a klubba, és azokkal tanulmányozzák ezt a könyvet. All right, so let's call her Maria. Hadd nevezzük Máriának ezt a személyt. And Maria, she was having problems with eczema. Ekcémája volt, Right, and her hands were really bad. a kezei nagyon rosszul néztek ki. And that was the primary location. Főleg a kezével volt problémája. And, her hands would crack and bleed. A bőre megrepedezett és vérzett. Doing dishes was horrible because then it would make the hands even more dry and cracking and so on. Szinte lehetetlen volt számára, vagy nagyon nehéz volt számára mosogatni, mert ilyenkor a bőre még jobban kiszáradt és megrepedezett. Now, she was a person who, if she would die, she would still never take medication. Olyan személy volt, aki inkább meghal, mint hogy gyógyszert szedjen, But she did try every natural remedy that you could think of. de megpróbált minden természetes gyógymódot, amit el lehet képzelni, And sometimes she would be wearing gloves with creams and other things like that on her hands to try to keep them moist and help. időnként bekrémezte a kezét, és kesztyűt húzott rá, hogy próbálja a bőrét nedvesen tartani. She would try something and it might help for a few days, but then it was right back. Megpróbált valamit, úgy tűnt, hogy néhány napig működik, de aztán újból kezdődött a probléma, Right. And it was a problem. és ez egy komoly probléma volt számára. Well, as I knew, there are issues of the mind. Tudtam, hogy itt a gondolkodásával van probléma. We might say that, okay, well, she has an allergic reaction. Lehet, hogy azt gondolnánk, hogy ez egy allergiás reakció volt. Okay, well, yes, you can get a rash from an allergic reaction, Igen, lehet az embernek viszketegsége az allergiától, but the rash should be wherever you contact that chemical. de a viszketés ott kell legyen, ahol az a szer érte a bőrünket. But that wasn't the case with her. De nála nem ez volt a helyzet. Right? You might say, okay, well, it might be a response to something that she was eating or some chemical she was exposed to. Gondolhatnánk azt, hogy az étrendjével volt valami probléma, valami olyat fogyasztott, amit nem kellett volna. Vagy valami más kémiai anyag bántotta őt. Right. But if that's the case and it's absorbed into the bloodstream, de hogyha ez lett volna a helyzet, és az az anyag jelen van a vérében, then it circulates around. A vér az mindenhová elviszi, And it goes everywhere. és mindenhol kellett volna a tüneteknek jelentkezniük. It doesn't just go to your hands. Nem csak a kezén. So why is it in the hands? Miért a kezei voltak Right. probléma? You really have two options. Csak két magyarázatot találunk erre. Either the exposure was only to the hands, Vagy a kitettsége annak a szernek csak a kezeinél volt, or it's the mind. vagy pedig a gondolkodása okozta. Because you have certain nerves that go to the hands that don't go anywhere else to the body. Azért, mert azok az idegek, amik a kezéhez mennek, nem mennek sehova máshová a testében. And clearly the mind can send a signal to a certain point in the hand. És az agyunk tud olyan jelzéseket küldeni a testünk bizonyos részének, Right? That's me. That's my mind sending a signal to a point in my hand. ezt én küldöm ezt a jelzést a kezemnek, Right? And so the mind can control the different parts of the body. az agyunk irányítja a testünk különböző részeit. So what was going on in Maria's case? De mi volt a helyzet Máriával? Well, her parents, she was the only child, Egyedüli gyerek volt, and they had put a lot into her. és a szülei nagyon nagy hangsúlyt fektettek rá. And she got married to somebody that had a good professional job. Férjhez ment valakihez, aki egy nagyon jó szakember volt, But after a while, their understanding of how life functions and what they should do changed. de egy idő után az élet, tehát a gondolkodásuk, az, ahogyan látták az élet törvényét, az megváltozott. And her husband gave up his job in the bank. A férje lemondott a jó állásáról a bankban,
and they began pursuing health and natural remedies and just helping people around here and there. És kezdtek emberekkel foglalkozni, különböző természetes gyógymódokat nyújtottak. And her parents were not happy with her new life. A szülei nem szerették ezt az új életmódjukat. And then they had children, and her parents were not happy with how they were raising the children. Aztán gyerekeik születtek, és a szüleik nem egyeztek bele, vagy nem tetszett nekik az, ahogyan a gyermekeiket nevelik. And a number of times the parents had threatened to cut her off. Többször megfenyegették, hogy megszakítják vele a kapcsolatot, and very little communication. és nagyon kevés kommunikáció volt köztük. And unfortunately, but like most of us, Maria had her parents as her source. Mint legtöbbünknek, Máriának is a szülei voltak a forrása, And if you function by taking and giving love, és hogyha mi úgy működünk, hogy szeretetet veszünk és adunk, and your source won't give you love, és a forrásunktól nem kapunk szeretetet, well, now you have a problem, akkor ez egy probléma. right? Now, how can you fix that problem if your source won't love you? Hogy lehet megoldani ezt a problémát, hogyha a forrásod nem szeret? Because you can't fix what they do. Mert nem változtathatod meg azt, amit ők tesznek. No, it's true, but you can fix who's your source. Ez így van, de megváltoztathatod magát a forrást. So we talked about that, Elbeszélgettem vele erről, and she worked on taking another source és azon dolgozott, hogy egy másik forráshoz csatlakozzon. so she could be free to take love, Hogy szabadon tudjon szeretetet venni, she could have love, hogy szeretettel rendelkezzen, and she could be free to give love, és szabadon tudja azt továbbadni. even to her parents, regardless of how they behave. Még a szüleinek is, attól függetlenül, hogy hogyan viselkednek. And guess what? És mit gondolunk? Yes, Igen, her hands cleared up, a kezei meggyógyultak. right? Yeah. So there's many of these stories, Sok ilyen történetet mondhatnék, but it's not just in the arena of health, de nem csak az egészség területéről. right? There's also addictions, Ott vannak a függőségek is, right? And there's so many people that struggle with addictions, nagyon sok ember küzd függőségekkel. right? I have a history of addictions, Nekem is volt problémám a függőségekkel. right? I mean, I grew up in a relatively good home, Egy viszonylag jó családban nőttem fel, but my parents divorced when I was 14. de a szüleim elváltak, amikor 14 éves voltam. I have a half brother and a half sister that are older than me. Van egy féltestvérem, egy lány és egy fiú, akik idősebbek, mint én, And the way that the siblings in the home, the way that we communicated with each other was by calling each other names and putting each other down. és ahogyan mi kommunikáltunk egymással, az úgy volt, hogy egymást lekicsinylő nevekkel illettük és megaláztuk. So if anybody actually took an interest, if any of the siblings took an interest in the other one, we'd be like, "What's wrong with you?" És ha valamelyik gyerek érdeklődött a másik gyerek iránt, akkor az azt kérdezte, hogy mi a bajod? We just didn't care for each other. Mert egyáltalán nem törődtünk egymással. Yeah. And by the time my parents divorced, my brother was out of the home. Mikor a szüleim elváltak, a testvérem elment otthonról, My sister was just about out of the home. a lánytestvérem is éppen férjhez készült. I stayed with my mom and she worked full time. Én édesanyámmal maradtam, aki teljes munkaidőben dolgozott. And I worked half of the day and went to school half of the day. Fél nap dolgoznom kellett, és fél nap iskolába jártam, Because it was my responsibility to pay part of my tuition. mert meg kellett fizetnem a tandíjam egy részét. And so I saw my mother about 2 days a week. Úgyhogy édesanyámmal körülbelül 2-szer találkoztam hetente. And so it was kind of a lonely life at home. Az élet otthon elég unalmas volt, But I applied myself at school and I did quite well. de az iskolában jó eredményeim voltak, And so on the outside I appeared to do well.
És kívülről úgy tűnt, hogy egész jól megy az életem. But on the inside, I was dying. De belül haldokoltam. And so I found things to quiet the screaming in my head. Kerestem és találtam olyan dolgokat, amelyek csökkentették az elmémben, a gondolataimban levő visítást, Right, and try to make me forget the loneliness and the other problems in my life. és megpróbáltam ezekkel feledtetni a magányosságomat és az egyéb problémáimat az életemben. And getting married didn't fix things. Az, hogy megnősültem, nem hozta helyre a dolgokat. Having children didn't fix things. Az, hogy gyerekeink születtek, az sem hozta helyre a dolgokat. And eventually it got to the point where I was fed up with life. És eljutottam oda, hogy elegem volt az életből. I had more and more frequent thoughts of suicide. Egyre gyakoribbak voltak az öngyilkossági gondolataim. I couldn't see how I could continue on in the pathway that I was in. Nem láttam, hogy hogyan folytathatnám az életemet ezen az úton, amin haladtam. I had tried everything that I knew of to try to overcome. Megpróbáltam mindent, hogy legyőzzem a problémáimat, a függőségeimet, And nothing worked. de semmi nem működött. And so I figured it would be easier just to dive into the addictions and see what happens. Végül úgy döntöttem, hogy engedek ezeknek a függőségeknek, és lássuk, mi lesz. But I knew that my wife and at the time 2 children, we have 6 now, I knew that they didn't deserve to go where I was planning on going. De éreztem, hogy a feleségem és a 2 gyerekünk, mert akkor még csak 2 gyerekünk volt, most 6 van, nem érdemlik meg azt az utat, amelyen én haladok. Right. And so I was planning on leaving her and the children. Ezért úgy gondoltam, hogy jobb lesz, hogyha ott hagyom a feleségemet és a gyerekeket. And yes, life was just very dark and no hope. Az élet nagyon sötét és reménytelen volt számomra. And that's when pretty much everything fell apart. Amikor minden szétesett körülöttem, And that's when everything began to come together. akkor hirtelen kezdett helyreállni. Right? It was at that point that I hit my bottom. Azért, mert akkor értem el a mélypontot. And there was 2 options. És akkor csak 2 lehetőségem maradt. Die Meghalok, or die. vagy meghalok az énemnek. It's just I had to choose which way I was going to die. Választanom kellett, hogy milyen módon halok meg. And the way I chose to die, És azt a módot választottam, put to death the old person. hogy megöldöklöm, elpusztítom a régi emberemet. And then a new one could emerge. Ahhoz, hogy egy új lény tudjon életre kelni. And now I'm happily married. Azóta helyrejött a házasságom, boldog vagyok benne, I don't struggle with all of those addictions like I did. és nem küzdök a függőségekkel, ahogy azelőtt küzdöttem. We have 6 children. Most 6 gyerekünk van, And I enjoy spending my life helping other people find freedom. és élvezem az életemet, szeretem azt, ahogyan másokon tudok segíteni, megjavítani az életüket, és felszabadulni a problémáik alól. Right. And I have the privilege of counseling with individuals who have been through problems with infidelity. Az az örömöm, hogy gyakran beszélek olyan személyekkel, akiken segíteni tudok, különböző problémákkal, hűtlenséggel. And the principles that I have learned in my own life to come to this point of freedom. Fel tudom használni a saját tapasztalataimat, és segíteni tudok ezeknek az embereknek újra megtalálni a szabadságukat. Are principles that even can resolve these types of issues. Bizonyos elvek segítségével meg tudod oldani ezeket a problémákat. Right. So there's hope. Tehát van remény. There is hope. Van remény. And we're going to be talking about that hope this week. És erről a reményről szeretnék beszélni a héten. Right. And we're going to go on a journey together. Egy
úton fogunk végigjárni együtt, right? A journey of transformation, egy átalakulás útján, a journey of holistic healing, a holisztikus gyógyulás útján, right? But it won't come without difficulties. de ez nem fog nehézségek nélkül haladni. The journey has challenges along the way. Az úton különböző kihívásokkal találjuk szembe magunkat. There are some bridges that you're going to need to cross. Hidakon kell keresztül mennünk, And when you look at the bridge, you might not want to cross it. és amikor ránézünk a híd állapotára, akkor lehet, hogy nem érezzük kényelmesen magunkat, hogy átmenjünk rajta, But what you need is on the other side. de szükség eljutnunk a másik oldalra. And in order to get to the other side, you got to cross the bridge. És ahhoz, hogy átjussunk a túloldalra, át kell mennünk a hídon. And there are some beautiful destinations that we're looking for. De az, ahová tartunk, az egy gyönyörű hely, And so it's very worth it. és megéri oda jutni. And so I look forward to going through that journey with you this week. Alig várom, hogy ezt az utat megtegyük együtt, As we seek to find freedom from depression and damaged relationships and disease. fel tudjunk szabadulni a depressziótól, a rossz kapcsolatoktól és a betegségtől. Yes. So, what do you want to do now? Mit szeretnénk tenni? Yeah. Thank you for the introduction. We're looking forward to the rest of it. I'm looking forward to our time together. Köszönjük a bevezetőt, és alig várjuk, hogy halljuk a folytatását. Yes. Amen. Now, you can tell them what to do next. Az idő későre jár, mindenkinek kellemes pihenést kívánunk. Gondolom, hogy sokan messziről jöttek ide ma, és hosszú útjuk volt, fáradtak. Holnap reggel a reggeli 8 órakor lesz, utána 10 órától lesz a következő előadás, és az ebéd majd 1 órakor, ahogy hallottuk.